Sziasztok! Mayerhofenben vagyunk, és a mai napon az Ahornra fogunk felmenni. Innen az Ahornbántól indulunk, és a Carl von Edelhüttét fogjuk meglátogatni. Az Edelhüttéhez kétféle útvonalon lehet fölmenni. Egyrészt felmehetünk a gondolával, másrészt pedig a Gasthaus Alpenrostól indulva, innen Mayerhofenből is el lehet indulni egy gyalogos túraútvonalon. Viszont az 4 óra hosszába telik, mi választjuk inkább a gondolát. 7 perc alatt jutunk fel a 633 méterről 2000 méter magasságba. Gyertek, tartsatok velünk, későbbiekben még adok bővebb információt. Mi fölfele és lefele is felvonóval fogunk jönni, ezért ezt a jegyet fogjuk venni, Berguntalfartiket, ami 25-50-be kerül fejenként most a nyári szezonban. Ja, danke. Megvannak a jegyeink, és ez visszaválthatós kártya, tehát amikor lejöttünk, akkor az automatában vissza lehet váltani, és 2 eurót kapunk vissza kártyánként. Most pedig induljunk el, menjünk be, nézzük meg a felvonót. Közben el is indultunk, nagyon szép kilátás nyílik Mayerhofenre. Amit erről a kabinról tudni kell, hogy Ausztria a legnagyobb kabinja, és 160 ember utazhat egyszerre. Most ugyan nem vagyunk olyan sokan, de azért nem árt, ha tudjátok, hogy ilyen sok embert elbír. Ez egyedülálló Ausztriában. És akkor nézzük a kilátást. Menet közben azért érdemes nagyokat nyelni, mert elég gyorsan megy, hiszen 7 perc alatt ér föl, ez egy elég gyors tempó. És amint látjátok, nem látunk most már semmit, mert beleérkeztünk a felhőrétegbe. De mint ahogy tudjuk, a felhők felett mindig süt a nap, így aztán erre számítunk. Lent Mayerhofenben már láttuk, hogy felhős lesz az egész, de jártunk már így, és amikor felértünk abba a magasságba, eltűntek a felhők, és csodálatos volt a látvány, ami elénk tárult, így most reméljük megint ebben lesz részünk, illetve átélhetjük ezt az élményt. Kutyát is lehet hozni a felvonóra, de szigorúan szájkosára. Meg is érkeztünk, nagyon gyorsan fent voltunk, és amint láthatjátok, felértünk a felhők fölé. Mivel ez a Zillertali Alpok magashegyi természeti parkja, tehát egy naturpark, itt azért vannak szabályok, amiket be kell tartani. Fontos szabály, toalettre akkor megyünk el, amikor van rá lehetőségünk, nem pedig akkor, amikor szükségünk van rá. Egyrészt nem szabad letérni az ösvényről, tilos szedni növényeket, illetve gombákat, tilos zajt csapni, illetve állatokat etetni, tüzet gyújtani és szemetelni. Kérlek benneteket, hogy tartsátok be ezeket a szabályokat. Na most körülbelül egy 1,5 órás könnyű túraút vár ránk, nagyjából 5 kilométer, mire elérjük az Edelhüttét, viszont tudjuk, hogy videózás és fényképezés miatt, illetve hogy gyönyörködjünk a tájba, ezért nyilván ez sokkal több időt fog nekünk igénybe venni, azért nektek is, erre számítsatok, és akkor most induljunk el, mert közben majd bemutatjuk nektek a tájat, és mesélni fogunk még a hüttéről is. Mielőtt elindulnánk, érdemes végignézni a kilátópontokat, hiszen gyönyörű a rálátás Mayerhofenre és a környező hegyekre, főleg így reggel, amikor kel föl a nap. És főleg ilyen felhős időben nagyon szép.
az 514-es úton haladunk tovább. ...2238 méterre fogunk menni. És látjátok, csak egy fél órát kellett várni, és már ki is sütött a nap. Csodálatos. Egyből melegebb lett, vagy 10 fokkal. Szép a kilátás. Nos, amint láthatjátok, ez azért nem egy könnyű útvonal, hiába könnyűnek írták, a jelzés szerint is vörös, tehát közép nehéz útvonalon járunk, és most vagyunk körülbelül a Édelhütte felé vezető útnak a felénél, ott látszik is, hogy még 3 óra van hátra. Most itt félúton 2 út áll rendelkezésünkre, az egyik az 514-es, amin eddig is haladtunk, és ezután is haladni fogunk, mert hogy úgy olvastuk, hogy az az egyszerűbb útvonal. A másik a 42-es, ami itt mellettünk halad lefele. Ez is vörös útvonal, viszont ezt nehezebbnek írták le. Így aztán mi inkább maradunk az 514-esen. Hát az út az eleinte lejtős volt, utána pedig elkezdett emelkedni, és ilyen köveken kellett, sziklás részeken kellett jó nagyokat lépkedni, tehát térdre vigyázzatok, túracipő, túrabot, mint mindig az ilyen hegyi túrákon elengedhetetlennek gondolom, mert csúsznak, főleg így eső után. Azonban a kilátás az valami meseszép, gyönyörű, nézzetek körbe, lélegzetelállítóan szép. Nagyon nagy a csend, a nyugalom, a béke. Egy kis pihenő után akkor indulhatunk is tovább. Na, oda megyünk.
Hát ez a csend és ez a nyugalom, ez már szinte ijesztő, ilyet még sosem hallottunk. Viszont már ott van a hütte, ahova tartunk, nem messze innen, már látszik. Nagyon szép itt a táj, lenyűgöző. Nem egyszerű sétálni, sőt tériszonyosoknak nem nagyon ajánlott, de mindenki másnak, aki bírja a középnehéz túraútvonalakat, bátran neki indulhat. Azért óvatosan kell jönni, hatalmasokat kell lépni, vigyázzatok, elebukjatok. De ez a táj mindent megér, minden fáradtságot.